Taki, mi hol vagyunk? És mi ez a hely? Talán csak nem az, amire én gondolok, a Minecraft 1.3.1. Nem már. Na, egyébként, hello mindenki, Jumpy vagyok, és itt van velem Takika. Sziasztok! És majd bemutatót tartunk nektek a Minecraft 1.3.1-ről. Kezdjük is el, ez itt egy bónuszláda, amelyet a spawn közelében találtok meg, ugye mi itt spawnoltunk, és itt találtuk meg ezt a bónuszládát. Ezeket rejti a bónuszláda, amiket láttok benne. Jó kis cuccok, ezért cuccok. Na, menjünk és tovább itt ezen a szép kis, ez itt egyébként shoulder. Shoulder. Újra textúra. Igen, menjünk először a fához. Látjátok, van kakaóbab. Ja, meg is érhettek kakaóbab, vagy game módot váltok. Az jó nekem. Na közben mondjuk, hogy milyen újítások vannak, vagy nem tudom. Egyébként szét kell ütni, csak kapunk kakaóbabot, amit vissza kell ugyanúgy ültetni. Hol vagy? Itt vagy. Ja, itt vagy. És akkor ilyen szép is kakaóbabot lesz. És ezt a kakaóbabot, ezt a dzsungelben lehet megtalálni, ez ilyen dzsungelfákon. És egy Vagy új tovább. játékmóddal bővült a játék a kalandmóddal. Igazából szerintem az a hardcore. Igen, lehet, hogy csak átnevezték. Na nézzük, milyen újítások vannak. Ezt nem láttam, a gyémántot, a szenet, a vasat és az aranyat, azt nem láttam, hogy benne lennének a changelogban. De szerintem újítottak a kinézetükön. Nekem olyan furcsa. Igen, mint a máshogy néznek ki. Egy kicsit. Kicsit át lett rendezve a textúra. Meg szebb lett szerintem. Következő. Én mivel már game módot váltottam. Takika, szerintem te is tedd meg ezt, hogy átváltom neked Survivor-be. Oké. Ja, és olyan szerveren vagyunk, amit nem hoztol senki. Hát igaz, a Takikánál megy, de úgy lett indítva, hogy ő generált egy normális mapot, és utána azt megosztotta LAN-on, és akkor így fölbírtam vele csatlakozni. Ez nagyon jó. Na, akkor kezdjük is el kibányászni ezt a sok-sok gyémántot. És akkor meg fogjátok látni, hogy kaptok érte nem csak gyémántot, aminek már alapban nagyon örül az ember, hanem egy csomó tapasztalatpontot. Ritka, hogy ennyi gyémánt egymás mellett van, de na, ezzel a legjobban mutatni, hogy történik ez, ugye? Ha én gonosznak, akkor ide állok, és akkor én kapom meg a TP-t, meg a gyémántot. És én kaptam meg a tapasztalatot. Na mindegy, az egy, hogy tapasztalatpontot kapunk érte. Következő, gyere Taki. Nem bányázunk most, gyere. A következő, hogyha valamit kiégetsz a sütődben, és kiveszed, azért mit kapsz? Tapasztalatpontot. De hogy mennyit, egy csomót. És meg én is kipróbálom. De jó. Akkor a következő, az, hogyha beraksz egy vödör lávát, ugye sütni, akkor visszakapod a vödröd. Ezt se találtad meg a changelogban. Akkor mondjuk a következőre. Ez pedig ez. Kapcsolót fejjel lefelé is lehet rakni. Szerintem ez tök jó. Vannak új dolgok is a játékban. Méghozzá, ha itt besétálsz az ajtón Taki, akkor mindenki meglátja. Igen, ez hogy is működik? Gyere vissza Taki. Itt van valami, ugye, mint látjátok, szintje kibontom. És nézzétek csak meg. Vannak egy kis érzékelők, amiket pókvonállal kell összekötni, akkor érzékeli a playert, meg bármilyen szerjet, azt hiszem. Menjünk tovább, ez nagyon érdekes dolog. Még érdekesebb, az pedig az újfajta mindenféle fából vannak most már lépcsők, és ilyen félkövek is, ilyen féllapok, plusz homokkőből is van lépcső. A következő a fát, nem az ilyen fát, az ilyen fél fát, azt csak is simán fel lehet tenni. Semmi baj nem lesz belőle. Továbbá, menjünk vissza a chesthez. Bocsánat, gyorsan elhatarok mindent, de muszáj haladni, mert nagyon hosszú lesz a videó. Mint ugye nem akarunk írni.
Game módot váltottam, és akkor mutatjuk a következő dolgokat. Mondjuk a könyvet és a tollat mutasd be. Én előkészítjük a következő dologhoz. És a könyvet is a tollba már lehet írni saját szöveg, tehát ide írunk egy csomó szöveget, bármit, random szövegeket, lapozgatunk, és az aláírásnál, hogyha aláírjuk, akkor többet nem lehet már szerkeszteni, tehát most ha elmentem, akkor ezt már nem lehet szerkeszteni. Mutasd, mit írtál bele. Biztosan jó dolgot. Az igen, az szép. Kész, hagyjuk. Jó, Tehát igen. például multiplayerbe lehet majd üzenetet hagyni. Na, akkor itt van a következő. Az Ender Chest. Én most ugye belepakoltam az összes csusztomat, összes cuccomat ebbe a chestbe. És ennek ilyen Endermanes hatása van, mint az Endermaneknek ilyen kis narancssárga bizbaszok szállnak vele. És akkor, hogyha itt ezt a másik chestet, ugyanolyan Ender chestet megnézzük, benne vannak a cuccaim, pedig én nem pakoltam át. Ez a következő. És akkor most ezt elmondom szöveges formában is, hogy mik a változtatások, azt hiszem több nincs. Ja, de még a van. smaragdal kereskedés is. Hol? És csak figyelj. Itt vannak a fák. És így le lehet tenni egy fát. Nem csak így, ahogy simán, eddig is. Mitől nem tudok felugrani, mondom. Mert hogyha így akarod lerakni, akkor magad alá kell pakolni. Magad alatt, vagy magad fölé kell így pakolni. Így, fölfele. De hogyha pedig így feldén, akkor pedig oldalról kell. Építik egy csővezetéket. No. Akkor nézzük meg ezt a spanagdos dolgot. Van egy új érc is a játékban, méghozzá a smaragd, aminek mutatom, így néz ki az ásványi smaragd, így pedig a blokk, szerintem egy is a túl szép, de még ez az ásványi smaragd, ez még szépen néz ki, de menjünk a következő checkpointhoz. De leszpannoltam én 2 darab és ilyen kis NPC-t, kedvesek. Jobb gombbal rákattintunk az NPC-re, akkor lehet velük kereskedni. Ugye nem mindig éri meg a kereskedés, de lehet velük kereskedni. Most én 20 nyilat kereskedtem velük, és eltűnt a smaragdom. Tök jó, itt van 60. 4 darab smaragdból lett 20 nyilam, és elkezdett füstölni az NPC. Nekem elkezdett füstölni. Azért, mert már kereskedtem vele. És én többször nem kereskedtetek elvileg vele. De de kereskedtetek, csak mást ad. Ha 20 darab búzát adok neki, akkor gyere. Ha 20 darab búzát adok neki, akkor ad érte egy smaragdot. Az viszont egész jó. Ő is ezzel van. Na hát akkor ennyi. És most Karasz vagyok. Őrült állatpampi vagyok. Nem. Hagyj éljen. Na, végül is. Ennyi lett volna. A changelogot, ugye, a változtatások listáját megtaláljátok a videó alatti linken, és a videó alatt is elvileg ki fogom írni, még ez nem biztos. Ja igen, még az építményekről. Vannak új építmények, nem csak az NPC faluk. Van egy újfajta NPC falom, ugyanúgy néz ki, mint a sima. Csak a sivatagban van. Csak a sivatagban. És az ilyen sivatagi anyagokból van összerakva. De sivatagban meg lehet találni. Nem meg ugye fából, de hát na, mindegy. És ez az egyik. A másik, hogy lehet találni a dzsungelbe is ilyen erődítményeket. Meg a sivatagban is egy ilyen erődítményt, úgyhogy van mit felfedezni. Na, akkor menjelt volna mára, Takika, még valami hozzáfűzni való. Nem lesz, és majd a Mega MC is ebbe a verzió alatt fog futni hamarosan. Aki jön az összes plugin. Igen.
Igen. ami szükséges a futtatáshoz. Ami reméljük, hogy hamar meg lesz. Úgyhogy ennyi lett volna akkor mára, hogyha még lenne valami kérdésetek, akkor írjatok egy kommentet az új csatornánkra, vagy a videó alá, és hát lájkoljatok, iratkozzatok fel, és nézzétek a videóinkat, azaz még csak egy videót. Mert ugye ez lesz az első videónk a JP Gaming csatornáján. Juhú! Na, akkor ennyi lett volna mára. Sziasztok! Sziasztok!